Sziasztok! Nagyon sok szeretettel köszöntelek titeket itt a HungaroVPS csatornán. Én András vagyok, ez pedig itt a Gőzerővel. Ahogy a címben is láthattátok, ma a Jagdvape Pandora NTL RT-et fogom nektek bemutatni, és azért is esett erre a tankra a választásom, mivel az itthoni csoportokban nem nagyon találkoztam vele, talán egy-két alkalommal, hogyha láttam őt egy adok-veszek posztban, úgyhogy semmi infóm nem volt róla. És ahogy nézegettem róla a képeket, nekem úgy tűnt, hogy egy kis kazántérrel rendelkezik ez az RTA, ami be is igazolódott, ugyan nem a legkisebb kazántérrel rendelkezik, de elég picike, és az eddigi tapasztalataim ugye azok, hogy az ilyen kis kazánterű RTA-kból nagyon jó ízek nyerhetők ki. És ami miatt még megfogott ez a tank, meg ami felkeltette az érdeklődésemet, az a levegőszabályzó rendszernek a kivitelezése, ami elvben egy kicsit hasonlít ugye az Ares 2 RTA-hoz. Az volt nekem ugye az első RTA-m, és ott nagyon szerettem azt a finom hangolhatóságot, ahogy azt megoldották ott a levegőzéssel. Ennek a kivitelezése viszont így a képek alapján jobban tetszett, és ahogy elkezdtem használni, úgy be is igazolódott, hogy szerintem egy kicsit jobban megoldották ennél ezt a rendszert. Úgyhogy menjünk be a kamera alá, megmutatom, hogy hogyan épül fel, hogyan működik ez a levegőszabályzó rendszer, megépítem, aztán utána a végén pedig, ahogy szoktam, mondok róla egy-két szót. Úgyhogy tartsatok ma is velem. Nos, itt is van, kapunk egy nagyon szép kis dobozkát, rajta a Pandorának a képével, illetve egy ilyen kis keresztmetszet van benne, ahol bemutatják, hogy ott van bizony az a levegő szabályzó rendszer, ami egy nagyon-nagyon jó feature, egyébként jó is, illetve itt nagy 30 plusszal kihangsúlyozva, hogy 30 plusz levegőbeállítási opció érhető el vele, ami megint csak igaz, viszont ez inkább egy marketing fogás, mivel hogy ebből a 30 pluszból mennyi az, aminek ténylegesen értelme is van, az már egy másik lapra tartozik, úgyhogy ezt engedjük el. Itt fehér alapon egy nagy figyelmeztetés, hogy tartsuk olyan helyen, ahol nem férhetnek hozzá a gyerekek, állatok, illetve a nem dohányzók. Hát, na igen. Tehát akik vépelnek, azok többnyire már teljesen átálltak, tehát nem dohányoznak, úgyhogy remélem értitek benne a viccet, vagy az iróniát, úgyhogy ezt megint csak engedjük el. Oké, na fordítsuk meg. Itt ugye megint csak láthatjuk szétszedett állapotban, hogy itt van ez a nagyon szipi-szuper levegőszabályzó rendszer, és itt mutatja, hogy mekkora furatok érhetők el. Ugye itt a tekerés alatt 1 mm-től 1,8 mm-ig. Itt megint írja ezt a 30 pluszos marketing bullshit-et, illetve, hogy az igazi MTL-től egészen szűk DL-ig lehet használni, hát itt azért hadd jegyezzem meg, hogy 1,8 mm az a maximális átmérő, amin keresztül a tekerésre eljuthat a levegő. Úgyhogy én úgy vagyok vele, hogy szerintem már azok, akik a levegősebb MTL-t is szeretik, lehet, hogy azoknak ez az 1,8 is szűk, nem hogy a szűk DL-hez elég legyen, úgyhogy ezt megint szerintem engedjük el. Akkor a csomag tartalma, a Jagdvape-nek az oldala, eredetvizsgálat, szín, social media, nagyjából ennyi. Kinyitjuk, itt helyezkedett el ugye az RTA, itt alatta pedig az a tankpalást elem, amivel 2 ml-ről 3,5 ml-re növelhető a kapacitása a tanknak. Hogyha kiszedjük, akkor itt van a User Manual, a használati utasítás, hát amit megint csak nem vittek túlzásba, ugye ez egy ilyen kialtató cucc,
fekete-fehéren, itt is a 30 plusz, erre nagyon rámentek a fiúk, és akkor ez ilyen kihajtgathatós. Itt is ugye egy ilyen kis köszönő jegyzet, itt láthatjuk, hogy az alkatrész megnevezéseket, illetve hogy miket tartalmaz a doboz, de ezt sem nagyon részletezték, ugyanis itt például az előretekert coilnál csak annyit írnak, hogy az ellenállása az 1,3 ohm, hogy milyen anyagból készült, azt nem írják oda. Utána itt, hogy hogyan kell összerakni, leveszed, beteszed a wattát, tekerést, megnedvesíted, beállítod a számodra megfelelő levegőzést, feltöltöd, azt szíhatod. És akkor itt pedig még ilyen figyelmeztetések találhatók a végén, úgyhogy kicsit ilyen kifestős jellege van, úgyhogy aki színezni akar, annak tök jó lehet. Úgyhogy igen, ezt azért kicsit precízebben is leírhatták volna. Viszont itt kapjuk ugye a pótalkatrészeket, meg egy-két hasznos dolgot még, hogyha ki tudom szedni. Ugye alapból ezzel az Ultem tankpalás szekcióval érkezik a dobozban. Én ezt kicseréltem, nekem ez annyira nem szokott tetszeni. Kinyitom a másik oldalról is, hát jobban ki tudom tolni itt a dolgokat. Kapunk egy egész használható csavarhúzót egyébként. Tehát ennek azért van fogása, tök jó. És ami nagyon jó ebben az RTA-ban, hogy csak sima hornyos csavarok vannak benne, úgyhogy nem kell kereszthornyos, meg lapos csavarhúzó hozzá, hanem egy csavarhúzóval megoldható minden is a tankon. Kapunk pótalkatrészeket, és ahogy említve volt a leírásban, illetve a dobozon is, dobozon említve van? Igen, említve van. Kapunk hozzá 1,3 ohmos tekerést, meg wattát. Tekerésből 2-t is kapunk. Úgyhogy tök jó, tehát hogyha valaki megveszi, akkor ezt egyből össze is tudja dobni, ki tudja próbálni. Úgyhogy a csomag tartalmával úgy meg vagyok elégedve. És mondom, nem az a kis kék, picike kis csavarhúzó van hozzáadva, amivel alig lehet bármit is csinálni, hanem ezt azért meg lehet fogni, ezzel lehet dolgozni. Tök jó. Úgyhogy ennyit a csomagról, és akkor rátérünk a legózásra. Mármint a szétszedett tankot össze fogjuk szépen rakni, és közben megnézzük, hogy micsoda, meg hova passzol. Egyébként tök jó ez a kis doboz. Na, ezt félretesszük. Közben az akkumulátorom is feltöltődött, nagyszerű, itt sípol a felvételbe. No, és akkor itt is vannak a darabkák. És ahogy szoktuk, kezdjük szépen a bázissal. Itt található a bázis, a levegő furatokkal, és amit mondanak, ugye a szűk DL, ez a nyílás. De igazából, ahogy mondtam, a legnagyobb keresztmetszet, amin keresztül a levegő eljut a tekerésre, az a belső 1,8-as, tehát tök mindegy, hogyha ez teljesen meg van nyitva, szűk DR-re ez szerintem nem használható. És akkor erre fog rájönni ugye ez a levegő szabályzó így alulról. Elnézést, meg kellett szakítanom a felvételt, mivel a tárhelyen megtelt és egy kis helyet kellett felszabadítanom, tehát ide a bázisra jön fel ugye az ógyűrű, és lehet látni, hogy ugye lehet lyukonként szabályozni, illetve hátul azt a széles nyílást is lehet finom hangolni, és ezt ugye egy ógyűrű fogja a helyén tartani, illetve nem mindegy, hogy hogyan tesszük fel, ugyanis lehet látni, hogy ez a feléhez közelebb van a lyuk, mint az alsó feléhez, tehát az alsó felénél kell távolabb lennie a lyuknak,
és úgy fog a helyére menni, illetve végállással rendelkezik, nem tudom, hogy mennyire látszódik, de ott abban meg fog akadni, a másik felén nincsen, egy helyen van, tehát ott, ahogy tekerjük, majd egyszer csak meg fog akadni. De ezt így most annyira, hogy nincsen rajta a buildek része, nehezen lehet tekerni, mivel az ógyűrű elég passzentosan fogja. És akkor térjünk rá a buildekre. Itt az alján lehet látni, ugye a közepén lévő furaton keresztül fog majd becsatlakozni a pozitív középérintkezőnk, és leszorítani magát a pozitív bekötőoszlopot. És ott láthattok a negatív oszlopon egy lyukat, illetve ott felül is láthattok egy furatot, azon keresztül fog majd a levegő becsatlakozni, ugye itt a kollektor téren keresztül beáramlik a levegő, és azon a kis lyukon fog ott eljutni a levegő a tekerés alá. És akkor ide ugye kerül majd egy ilyen PEEK szigetelő műanyag, ott is lehet látni a furatot, hogy a levegő el tudjon jutni majd oda középre a tekerés alá, illetve ezt, amit itt láttok, ez a pozitív bekötőoszlopnak az oldalán fog elhelyezkedni, és nem tudom, megpróbálok rázumolni, de ott lehet látni a számokat, és azok a számok fogják neked jelezni, hogy éppen melyik levegőfuratra akarod állítani a tekerés alatt a levegőszabályzót. Ezt ide visszatesszük a helyére, és akkor itt van a pozitív bekötőoszlop, és lehet látni, hogy ugye itt fog bemenni a levegő, és oda fog eljutni majd a tekerés alá, és hogyha ezt oldalról csavarjuk, akkor lehet látni, hogy szépen ott lehet szabályozni a furatok átmérőjét. Ezt egyébként ki is lehet tolni, és így néz ki ez a kis alkatrész. Jó, ezt vissza is tesszük. Úgyhogy ezt szerintem teljesen jól kitalálták a Jagdvéknél. Nagyon használható. Nekem úgymond bejött ez a feature. Jó, és akkor ezt betesszük ide. Így, és akkor mondjuk az 1,6-ra beállítom. És akkor ott is van. Kicsit középre még, hogy így. Lehet látni, hogy ott az 1,6-ra van most állítva. Jó, ezt visszatekerjük. Ugye a buildeket csavarok fogják a bázison tartani. Így, és akkor most lehet látni, hogyha csavarjuk a levegőgyűrűt, akkor ez végállással rendelkezik. Ezt egyébként egy kicsit így nehéz tekergetni, úgyhogy érdemes egy kicsit bevégézni az ógyűrűt. És akkor visszatesszük a pozitív középérintkezőt is, ide jön egy PEEK szigetelő műanyag. Pozitív középérintkező, ami sima hornyos csavar, és ez fogja ugye a helyén tartani a pozitív bekötőoszlopunkat, és elég jól kiáll a síkból, tehát akár hibrid mehára is rá lehet tenni, nem fog semmiféle gondot okozni, viszont tehát nem állítható ez a középérintkező, tehát ezt fixen be kell csavarni, mert hogyha kilazítjuk, akkor lehet, hogy a kontakt nem lesz teljesen megfelelő, és akkor a gépen lehet, hogy ugrálni fog éppen az ellenállás. De mondjuk ezt ugye elektronikával rendelkező modoknál nem is nagyon szokták állítani a pozitív középérintkezőt, hanem ez hibrid mehák esetében lényeges, de amint mondottam, itt nagyon jó kiáll az 5-10-ből pozitív középérintkező, úgyhogy teljesen jó használható hibrid mehán is.
No, akkor a bázisról, illetve a buildekről ennyi. Ugye annyi még, hogy a lefogató csavarok azok nem a szószlopok tetején, hanem az oldalán helyezkednek el. Úgyhogy ennyi, és akkor rátérünk magára a tank szekcióra, ami 3 részből tevődik össze. Itt is van, alapesetben 3 rész, azaz, hogy 4, bocsánat, mert hogyha hozzászámoljuk a topcapet, akkor 4, de most a tankpalás szekcióról beszélünk csak, úgyhogy itt a legalsó része, ugye az egybe van magával a kazánpalásttal, és lehet látni, hogy ez elég kicsike átmérővel rendelkezik ez a kazánpalást, úgyhogy teljesen jó ízek nyerhetők ki az RTA-ból. És ugye ezt a bevezetőben nem mondtam, de a Pandorával nem indult teljesen felhőtlenül a kapcsolatunk, ugyanis amikor megérkezett, akkor én egyből, tehát meg sem néztem semmi videót róla, egyből elmostam, megtekertem, bevattáztam, felöntöttem lötyivel és elkezdtem szívni, és 1-2 szívás után kezdtem érezni, hogy szárad a vatta. Ergo nincs léellátás, szétszedtem, megnéztem, igen, száraz volt a vatta, megnéztem, hogy nem hagytam sűrűre esetleg, de szó nem volt ilyenről, és utána nézem, hogy hol kellene a vattához eljutni a likvidnek. Ugye itt lehet látni, hogy van 3 ilyen nagy nyílás, ezeken keresztül fog beáramlani a likvid a vattához, és az első kazánpaláston, amivel küldték, azon nem volt. Én fúrtam rá utólag 2 lyukat, hogy amíg a reklamálás után ugye mondták, hogy küldenek egy csere darabot, hogy addig egyáltalán tudjam használni, illetve tesztelgetni, úgyhogy igen, ez benne van a pakliba, utána néztem review-kat róla, Jay Hayes járt még így, ő is kapott egy ilyen hibás darabot, valószínűleg volt egy ilyen széria, ami így hibásan jött le a szalagról, de ezt meg lehet reklamálni, és akkor utána küldik a cseredarabot. Nem bizalomgerjesztő dolog, az biztos, okoz némi kellemetlenséget, de nem áthidalhatatlan probléma, úgyhogy ez megjegyzésként mondom, hogy járhat így az ember, de szerintem ez még ne riasszon el senkit se a vásárlástól, de erre majd kitérek majd bővebben, amikor kijöttünk a kamera alól. És akkor ezt a Pirex palástot, ugye ez a felső elem fogja az alsóhoz szorítani, a csomagban majd ugye az a sárga Vultán palásttal fog érkezni, nekem azzal annyira nem tetszett, úgyhogy kicseréltem az áttetsző Pirex palástra. Ezt így összetekerjük, és akkor erre jönne rá a záróelem, és a saját drip tipje, ami teljesen jó egyébként, és így ebben a formátumban egyébként 2 ml kapacitással rendelkezik. Ezt most miért nem tudom összetekerni. Tehát így 2 ml-es kapacitása van a tanknak, és hogyha leszedjük a topcapet, vagy a záróelemet, és fogjuk azt a toldó darabot, és rácsavarjuk, akkor 3,5 ml-re növelhető a kapacitása. És míg a 2 millis esetén, ugye itt egy ilyen vese alakú betöltő nyílásokat kapunk, amik elég nagyok, addig a toldóelem esetében 2 kis lyuk van, de ebbe is én úgy tapasztaltam, hogy akár a szélesebb flaskáknak a töltőtűi is beférnek. Most itt mutatok rögtön egyet. Tehát lehet látni, hogy azért elég széles lyukakról van szó, tehát még ezzel is könnyű feltölteni.
És akkor így néz neki egyébként. Én nem ezzel a drip tippel használtam, ha bár nagyon jó egyébként, illetve hogyha az Ultem tankolást van rajta, akkor teljesen jó harmonizál, csak nekem ez annyira nem tetszik, de egyébként nagyon kényelmes a használata, a belső átmérője is teljesen jó MTR-re. Én viszont a saját drip tippel használtam, és akkor építsük is meg. Ugye ami miatt még jobban tetszett nekem ennek a buildekje, az oldalsó lefogató csavarok ellenére, mint az A-rész, az pedig az, hogy az A-rész 2-nél ugye itt volt egy bemarás a bekötőoszlopon, és abba a bemarásba kellett a húzallábat elvezetni, és ahogy oldalról csavartuk be a csavart, a csavarnak a vége szorította oda a falhoz a húzallábat, amivel nekem olyan agályaim voltak, meg olyan problémáim igazából, hogy amikor elkezdtem csavarni befele, akkor a húzalláb az nem maradt ott a helyén, hanem a csavar így elkezdte kimozdítani a helyéről, és volt, hogy ki is tudott ugrani a csavar vég alól, úgyhogy nekem az nem volt annyira teli találat. Itt viszont nem tudom mennyire látszódik, de a csavar fej fogja maga lefogatni a húzallábakat, és elég széles a csavarfejünk, tehát még akár ilyen vastagabb húzalt is le tudunk fogatni vele. Én most egy ilyen vékonyabb Enni 80 Kleptonnal fogom megtekerni. Mindjárt mutatom, 30 gauge plusz 38 gauge-es húzallal. Ez egy azért vékonyabb Kleptonnak számít. És ezért kicsit nehezebben is kezelhető. Előtte egyébként próbáltam 28 gauge-es Enni 80 szárhúzallal, azzal is teljesen jól működött. Akkor egy dohánykivonattal próbáltam, most viszont egy ilyen gyümölcsös desszert dohány aromával fogom kipróbálni. Ilyen desszert dohányos volt benne, ilyen csonthéjas, viszont ilyen gyümölcsös jellegű még nem volt. Ugye sima gyümölcsösöket nem szoktam szívni. Ez a gyümölcsös desszert dohány is kicsit nehezen kopik nálam, de ezzel még nem próbáltam, úgyhogy most teszünk ezzel is egy próbát. A tekerésem az 2,5 mm-es magon lesz, és 6 menet hézagosan. Ez 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, még egy lejön. Szuper. És ezt megint elrontottam, ahogy látom. De nem baj, mert akkor úgy fogom csinálni, hogy a húzallábak azok felül legyenek, ne pedig alul. Mondjuk én jobban szeretem úgy, hogyha alul vannak, de mindegy, most ez így fog kinézni, ugyanis nem mindegy, hogy milyen irányba állnak a húzallábak. Most én pont fordítva csináltam, de igazából megoldható így is. Jaj, de fura ezt így tekerni. És akkor ilyenkor a csavarokat egy kicsit kintjebb kell tekerni, mivel magának itt az oszlopnak oldalt van egy kis válla, így remélhetőleg már nem fog kitekeredni.
Vagy nem az, hogy kitekeredni, hanem kiugrani a láb. Egy kicsit odafogadtam, és akkor mindjárt a másik oldalon is ezt megjátsszuk. És így a széles csavarfejű lefogató csavarokkal úgymond elég könnyű egyébként dolgozni, tehát szerintem még akár kezdőknek is nyugodtan lehet ajánlani. Csak így kamera alatt nehéz, bármilyen is legyen egyébként a buildek. Ezt most oda csavarjuk. Jó, ott le van rögzítve, és akkor itt még egy kicsit húzunk rajta. Jó, valahogy így fog kinézni. És akkor szépen lecsípjük a felesleges húzalábakat. Itt is ügyelve arra, hogy minél inkább tőben metszük le, nehogy hozzáérjen a kazánpalásthoz és rövidet zárjon. Így néz ki a tekerésünk. Jó, akkor ezt most már csak be kell vattáznunk majd, de előtte még leízítjuk. Lemegyünk 3 voltra. És lehet látni, hogy nagyon szépen ízzik. És én ezt még egy kicsit azért kozmetikáznám ezt a tekerést. De annyira itt nem nagyon tudom. Így. Ezért szeretem jobban, hogyha alul van, mert akkor könnyebb egy kicsit igazgatni még utólag a lábakat. Ugye, amikor fent van, így nem a legszerencsésebb, de mindegy, most ez így alakult. Legalább így is le lesz tesztelve, hogy valamit az ízeken ez módosít-e. És akkor már csak a vatta van hátra. Jó, a vatta hosszát pedig úgy kell megállapítani, hogy ott a bemetszés, tehát a bemetszés aljáig érjen a vatta, tehát ott nagyjából a körmöm hegye van, odáig érjen a vatta, hogyha így lehúzzuk. Így nagyjából odáig kell érnie. Ez pedig már szemre. Kicsit hosszú lesz, de majd leszedünk belőle még. És akkor borzolni azért kell, mert főleg, hogyha kettőfeles magon teker az ember és több vatta megy ugye a tekerésbe így, egy kicsit kell ritkítanunk, hogy oda le tudjuk vezetni, mert viszonylag kevés a hely a vattának, tehát ott nem igényel olyan sok wattát igazából. És hogyha meg eltömítjük, akkor
ki is száradhat használat közben a vatta, hogyha nem tud elég levest felszívni. Nagyjából jó lesz. És ezt a ritkítást is azért óvatosan szoktam csinálni, hogy nehogy olyan nagyon nagy darabot kiszedjek belőle. Így, né? Utána fogjuk és szépen levezetjük a helyére. A vattázásról egyébként mindig el szoktam egy kicsit mújolni, mert szeretem, hogyha szépen néz ki. De ez most ilyen lesz. Jó, és akkor a másik oldalt is. Így. Na. Ezért nem szeretem egyébként ezeket az tehát én jobban szeretem mindig azokat az RTA-kat, amiknél a bekötőoszlop tetején vannak a lefogadó csavarok, mert ott tényleg teljesen mindegy, hogy áll a húzalláb. Itt erre oda kell figyelni, úgyhogy na mindegy, ez most így alakult. Szépen benedvesítjük a vattát. Felvisszük 3,8 voltra. Hát, hogy feljebb vihetjük még egy kicsit. Teljesen jó lesz. És a kilógó vattákat így eltüntetjük egy kis láng segítségével. Jó. Rátekerjük a tankpalástot. Feltöltjük likviddel.
visszazárjuk, és lehet vele gőzölni. Nos, Jagdvape Pandora MTL RTA, lássuk, hogy mit tud. Ugye ez a vékony kleptonnal, ami benne van, 1,42 ohm ellenállást kaptunk, kettőfeles magom 6 menettel, és ezt most ilyen 10 watton hajtom. És szép gőzöket lehet vele eregetni NTL tankhoz képest. Az ízekkel abszolút ki vagyok békülve, tehát én úgy gondolom, hogy a kategóriájában egy nagyon jó ízvisszadással rendelkező tankot kapunk. A TH-ja az nagyon lágy, nagyon ilyen kaporos érzést nem érzek. Persze ugye olyan erős alaplevet se használok, tehát nálam másfeles erősségre van belőve. Viszont azért vannak olyan tankjaim, amiben ez a másfeles alapli is tud kaparós lenni, de ő benne a TH az eléggé lágy, kellemes. Nyilván itt is lehet ugye játszadozni, hogyha a tekerést egy kicsit magasabbra állítjuk a levegőzéstől, csak akkor meg ugye veszítünk az ízből is. Úgyhogy ennyi. Na, akkor kicsit összeszedném, hogy mik azok a dolgok, amik tetszettek, és melyek azok, amelyek kevésbé tetszettek ezzel a tankkal kapcsolatban. Az első a megjelenés. Nagyon szeretem az ilyen tankokat, amik egyszerűen, de mégis esztétikusan néznek ki. Nincsen agyonbarázdálva, nincsen teleírkálva, tehát egy szép letisztult dolgot kapunk kézbe. Nálam ezek abszolút bejönnek, de ezt már szerintem több alkalommal elmondtam a videóimban. A felhasznált anyagokkal is abszolút meg voltam elégedve, az illesztésekkel, az összeszereléssel abszolút ki vagyok egyezve. Kézbe fogva egy olyan masszív érzést nyújt, és egyébként annyira nem is nehéz, vagy nem tűnik nehéznek, bár azért van súlya. Van egy kis súlya, de annyira nem vészes, tehát kézbe véve nekem az volt az első reakcióm, hogy ez azért ki van dolgozva. És annak ellenére, hogy előtte így a Jagdvape-ről abszolút nem hallottam semmit, kíváncsiságból vettem meg, ugye, főleg ahogy láttam a képeket róla, ahogy az elején elmondtam, hogy ugye erre a levegőállítási rendszerre nagyon kíváncsi voltam. Úgyhogy az a következő, ami tetszett benne, ahogy azt megoldották, ahogy azt kidolgozták, szerintem teli találat, és a V2-esnél ezt még tovább fejlesztették, ami most nemrég jött ki, mégpedig úgy, hogy a belső AFC-nek az állíthatóságát azt kihozták a tankon kívülre, tehát nem kell szétkapni, hanem kívülről lehet állítani a belső levegőszabályzót, illetve a külső levegőszabályzó gyűrűt is meghagyták a V2-esen, úgyhogy kívülről lehet szabályozni mind a külsőt, mind a belsőt, úgyhogy teljesen jó. Viszont ennél is abszolút jól használható, hogyha állítani szeretnénk, akkor fejjel lefelé fordítjuk, levesszük róla a tankpalástot, nem tud kifolyni belőle a ré, beállítjuk az általunk jónak ítélt levegőbeállításra, visszacsavarjuk és gőzölhetünk tovább. Úgyhogy ezt nagyon jól kitalálták. Ízekről beszéltem, azok tetszettek, úgyhogy igen, nagyjából ennyi. Amik kevésbé tetszettek, ez. Tehát amikor így jön meg az emberhez, és ugye megépíti, szeretné kipróbálni, és jön egy ilyen, hogy nem használható a termék, ez roppant dühítő tud lenni, úgyhogy igen, ez egy nagyon nagy hátrány, hogy
Nem tudom, hogy ez gondolom csak egy adott szériára vonatkozik, hogy ezt nem lehetett volna valahogy utána visszahívni, vagy valami ilyesmit csinálni. Igen, tehát ez egy nagy negatívum volt a dolgoknak, és főleg, hogyha mondjuk egy kezdő szeretne venni egy ilyen tankot, és ő neki fel se tűnhet, hogy valami probléma van magával, tehát hogy egy gyártási hibás terméket kapott készhez, rögtön egyből arra fog gondolni, hogy úristen, valamit elrontottam. Úgyhogy igen, ez azért nem a legjobb, viszont szóltam az eladónak, és elég korrekten le tudtuk bonyolítani az egészet, úgyhogy küldtek egy cseredarabot, addig ezt meg megfúrtam, és akkor úgy használtam. Na mindegy, de attól még negatívum. A másik negatívum az én szokott szőrszál hasogatásom, hogy kicsit hangos, kicsit sűrít benne a levegő, amit én annyira nem szeretek, de meg lehet, nem tudom, meg lehet szokni. Jó, igen, tehát én ebből a szempontból hisztis vagyok, tehát szeretem, hogyha csendes a tank. Ő viszont egy kicsit hangos. Persze volt már a kezemben ennél hangosabb is, lehet vele együtt élni, nem azt mondom. Akkor, következő negatívum, ez a marketing őrület, hogy a 30 plusz levegő beállítási opció. Szerintem ezt nem kellett volna annyira erőltetni. Ezzel egy kicsit, tehát visszafele is elsülhet. Persze be lehet állítani, csak ugye, ahogy mondtam, ebből az a kérdés, hogy mennyi lesz effektíve az, aminek van is értelme. Tehát itt most mondok egy példát, belül beállítom a legkisebbre, az 1 mm-esre, itt a külső levegő gyűrűt akárhogy állítom, attól függetlenül nem fog több levegő jutni a tekerésünkre. De mondok egy másikat, ugye szűk, na igen, következő negatívum, hogy szűk DR-re is javasolja, vagy ő szerintük lehet használni. Hát nem tudom. Ugye 1,8 mm átmérőjű a belső AFC-nek a legnagyobb furata. Itt kint is egyébként azt elfelejtettem mondani, hogy van ez a kis nyílás rajta. Ezzel tudjuk, azt viszont mutattam, hogy különböző méretű furatok vannak itt az oldalán. Ez az egy kis pöttyel tudunk a furatok között váltogatni. Ugye itt is úgy, mint belül, 1 mm, 1,2, 1,4, 1,6 és a legnagyobb az 1,8 mm-es átmérő. Tehát, hogyha belül is 1,8-ra állítottuk, meg ide is 1,8-ra állítottuk, akkor az a max mennyiségű levegő, ami a tekerésünkre rá fog jutni. Ha átfordítjuk ide a nagy széles nyílásra és megnyitjuk azt, igen, erről is beszélek majd mindjárt, megnyitjuk azt, akkor se fog több levegő jutni a tekerésre, úgyhogy ez például nem is indokolt. Ezt szerintem csak rátették, és azt mondták, hogy tessék, itt van egy nagyobb nyílás, lehet vele szűkdíjelezni is. Levegős NTL, inkább maradjunk abban, jó indulattal levegős NTL-re használható, szűkdíjre nem próbáltam, de tényleg behorpad az embernek a homloka. Úgyhogy ez is egy negatívum. Következő pedig, és szerintem az utolsó, a levegő állító gyűrű. Nagyon passzentos, viszont egy kicsit keskeny maga a gyűrű. A fogásán próbáltak annyit segíteni, hogy ezt ki tudom nyomni, textúrázott, viszont hiába textúrázott, ugye kicsit keskeny ez a gyűrű, és nincsen rajta fogás, illetve ugye tehát ugyanaz az átmérője, mint a tank további részének, tehát
hogyha ezt akarjuk állítani, és mivel elég passzentos van, úgyhogy magát a tankot indítjuk le a modról, viszont ennek a passzentosságnak az az előnye, hogy nem fog elmozdulni, úgyhogy valamit valamiért. Úgyhogy nagyjából ennyi, szerintem elmondtam, amit érdemes tudni róla. Összegészében egyébként nagyon megkedveltem ezt a tankot. Az illesztésekkel nem volt problémám, menetezésekkel sem, nem folyt meg, könnyen lehetett építeni. Ja, erről még talán nem beszéltem, az építhetőségéről, tehát ugye én nem szeretem azt a kamera alatt elmondtam, amikor egy oldalról vannak a bekötőoszlopban a lefogató csavarok, jobb szeretem, hogyha felül vannak, de ettől függetlenül, ahogy láthattátok, a lefogató csavaroknak a feje az elég széles, a vastagabb húzalok is beférnek alá, és nagyon szuperül lehet vele rögzíteni, úgyhogy az is egy egész jó átgondolt megoldás lett. Úgyhogy én nagyjából ennyi lettem volna, remélem, hogy tetszett nektek a bemutató, találkozunk majd a legközelebbi alkalommal, addig is mindenkinek dráhítmentes finom gőzöket kívánok, sziasztok!